Szeretettel köszöntök mindenkit! Nagyon kevesen tudják, hogy milyen iszonyatosan nagy halálos veszély leselkedik mindannyiunkra. A WHO, tehát az Egészségügyi Világszervezet ugyanis egy éven belül egy olyan úgynevezett pandémia szerződést akar kötni a világ országainak kormányaival, amely óriási, nagyon nagy, hatalmas jogköröket adna a WHO kezébe, és veszélyeztetné Magyarország szuverenitását is. Az a WHO, amelyről most derült ki, hogy 1981 óta biztonságosnak nyilvánított egy olyan mérget, amelyet szinte minden ember rendszeresen fogyaszt, amelyet mindenhol évtizedek óta reklámoznak. Aki pedig az elmúlt 40 év során méregnek merte nevezni a mérget, azt igyekeztek elhallgattatni. A WHO a Covid kezelését illetően is megbukott, ám mégis mindenkit igyekeztek cenzúrázni, aki kritikát mert megfogalmazni. És nézzék csak, hogy ki reklámozza azt a WHO szerződést, amelyet most akarnak megkötni a kormányokkal. Az a világgazdasági fórum, amely mögött ott állnak ugyanazok a pénzemberek, akik a WHO-t is finanszírozzák. És akik kimondhatatlanul sok pénzt kerestek a Covidon is, akik benne vannak a vakcina bizniszben is. És akiknek érdeke volt az is, hogy 1981 óta a mérget senki nem merje méregnek nevezni, mert ártott volna az üzletnek. Csak hogy közben emberek milliói haltak és halnak meg miattuk. Rákkeltő anyagnak nyilváníthatja most júliusban a WHO Nemzetközi Rákkutató Ügynöksége a világ egyik leggyakrabban használt édesítőszerét, az aszpartamot. A név lehet, hogy önmagában nem mond sokat, ám a legtöbben bizonyára már bejuttatták a szervezetükbe különböző rágógumik, diétás élelmiszerek vagy szénsavas italok, például a Coca-Cola formájában. A mostani határozat azért is virlázító, mert a WHO adalékanyagokkal foglalkozó bizottsága 1981 óta töretlenül állította, hogy az aszpartám biztonságosan fogyasztható. Vajon hány millió ember halála szárad emiatt a lelkükön? Ez a hazugság azonban csak egy a sok közül, bár kétségtelen, hogy minket, magyarokat kiemelten érint, hiszen hosszú évek óta a legtöbbször Magyarország listavezető a daganatos betegségek miatti halálozások számát tekintve. A WHO a Coviddal kapcsolatban is megbukott. Minden gyógyszeres protokollt tiltottak, miközben ma már tudjuk, hogy nagyon sokan nem a vírusfertőzésbe, hanem a bakteriális tüdőgyulladásba haltak bele, miközben az antibakteriális gyógyszeres kezeléssel kezelhető lett volna, de a WHO csak a vakcinákat erőltette. A Covid-19 betegeknél nagyobb valószínűséggel és hosszabb ideig alakult ki például lélegeztető géppel összefüggő tüdőgyulladás, ezért is bűnös a WHO mellett a magyar kormány is, amely a vakcina biznisz mellett még a lélegeztetőgép beszerzést is nagyon erőltette. A fentieket a Journal of Clinical Investigation nevű lektorált orvosi folyóirat állapította meg, amely orvosbiológiai kutatásokkal foglalkozik. Ez nem akármilyen orvosi szaklap, nem egy dörmögő dömötör. A lapot ugyanis 1924-ben alapították, és az Amerikai Klinikai Vizsgálatok Társasága adja ki, amely az Egyesült Államok egyik legrégebbi és legelismertebb orvosi társasága. Ezt írják. Adataink azt sugallták, hogy magával a vírussal kapcsolatos halálozás viszonylag alacsony, de az intenzív osztályon való tartózkodás során bekövetkező egyéb dolgok, mint például a másodlagos bakteriális tüdőgyulladás ellensúlyozzák ezt. A Covid vakcinák és különösképpen az mRNA-s oltások káros mellékhatásairól már számos leleplező videót készítettem, és megtalálhatóak itt a YouTube csatornámon. Legutoljára éppen dr. Letoha Tamás beszélt azokról a felfedezésekről, amelyek rendkívül ijesztőek, és amelyeket a mainstream média eddig eltitkolt. Ha mindez nem lenne elég ahhoz, hogy a WHO-val kapcsolatban kinyíljon a bicska a zsebünkben, megmutatom a WHO abortusz ajánlását, amely szerint az anya a megfogant magzatot, vagyis ebben az esetben már inkább csecsemőt vagy gyermeket a szülőcsatornába lépés pillanatáig, azaz a születésig bármikor elpusztíthatja. Mindezek mellett a WHO nemrég elindította az Egy Egészség vagy One Health nevű programját, amely szintén igencsak ijesztő.
Ennek a programnak az eredményei lehetnek például az étkezési jegyek, az orvosilag testre szabott ételek és a receptre felírt élelmiszerprogramok, amelyek megszabják, hogy mit tegyünk. Olyan dollármilliárdos pénzemberek szervezetei, mint például a Rockefeller Alapítvány már együttműködtek az élelmiszer, az orvostudomány kutatási kezdeményezés kidolgozásában és elindításában, és ennek a felfuttatásával egyre többet fogunk hallani a laboratóriumban termesztett húsok és rovarok szükségességéről, és ahogy az ilyen dollármilliárdosok esetében lenni szokott, ezúttal is az emberiség és a bolygónk védelmére fognak hivatkozni, és nem a saját hatalmuk és pénztárcájuk, pénzük növelésére. Kevesen tudják, de az egészségügyi világszervezet, a WHO adományokból működik, és olyanok finanszírozzák, akik aztán érdekeltek a WHO katasztrofális döntéseiben, anyagi érdekük származik abból, hogy a WHO sokszor nem az egészségünket szolgálja, hanem éppen ellenkezőleg a megbetegítésünket. És az a világgazdasági fórum a WHO fő ajánlója, amelynek a cégei között ott vannak a haszonélvező globális nagyvállalatok, természetesen többek között a Coca-Cola is, amelynek például nem volt érdeke, hogy kiderüljön, hogy az aszpartám egy mérgező, rákkeltő adalékanyag. És persze Bill Gates alapítványa a világgazdasági fórum mögött álló egyik legfontosabb szervezet. De Bill Gates a WHO egyik fő finanszírozója is. És ugyebár évekkel ezelőtt lepleztem le, hogy Bill Gates hetekkel a Covid megjelenése előtt fektetett be a németországi BioNTech cégbe, Karikó Katalin mRNA-s technológiájába, és aztán alkották meg a Pfizer-BioNTech koronavírus vakcináját. Sőt, a WHO másik fő finanszírozója a Gavi, a Globális Vakcina Szövetség is. Ezek az összefonódások lehetetlenné teszik azt, hogy megbízzunk a WHO-ban, amely ráadásul a mögötte álló, vagy éppen őt finanszírozó pénzemberek érdekében egyre brutálisabb cenzúrát követel a világ minden részén. A Covid-dal és a vakcinákkal kapcsolatban megtapasztalhattuk azt, hogy hogyan töröltek, tiltottak olyan videókat, olyan írásokat, amelyekben orvosok, kutatók tették közzé a vakcinákkal, különösképpen az mRNA-s oltásokkal kapcsolatos aggályaikat. Nos, ez a cenzúra nem volt véletlen. Most a Public új vizsgálata feltárja a WHO összehangolt erőfeszítéseit, hogy a jövőbeli egészségügyi kríziseket ürügyként használja fel a széleskörű cenzúrára. Ahelyett, hogy a Covid-19 után megpróbálná helyreállítani a közbizalmat, a WHO az elmúlt 3 év legsúlyosabb államhatalmi visszaéléseinek némelyikét próbálja megszilárdítani. A WHO által javasolt szerződés 18. cikke felszólítja a tagállamokat, hogy lépjenek fel a hamis, megtévesztő, félretájékoztató vagy dezinformációs ügyek ellen, és rendszeres társadalmi meghallgatási kezdeményezésekkel kezeljék az úgynevezett infodémia kérdéseit, a WHO egyébként így nevezi az információs háborút. A WHO már elindított egy hasonló felügyeleti rendszert az úgynevezett félretájékoztatás online nyomon követésére. Ennek a neve a WHO EARS, magyarul Fülek programja, mesterséges intelligenciát használ a közösségi médiában tapasztalható trendek megfigyelésére. A WHO célja, hogy kiterjessze a társadalom tagjainak korlátozására és cenzúrázására vonatkozó hatalmát annak ellenére, hogy a közelmúltban kiderült, hogy a Covid-ról a közösségi média platformok és a kormányok által félretájékoztatásnak minősített információk nagy része teljes mértékben igaznak bizonyult. A Facebook elismerte, hogy cenzúrázta a vakcinák mellékhatásairól és magáról a Covid-ról szóló gyakran igaz információkat. 2022. május 22-én a WHO egy úgynevezett egészségügyi világgyűlésre, egy világcsúcs találkozóra jött össze, amelyre a világ összes országát meghívták, és ezen a csúcs találkozón egy olyan pandémia szerződésről döntöttek, amelyet 2024-ig szeretnének a világ országainak kormányaival tető alá hozni, és ez a szerződés lehetővé tenni a WHO számára, hogy egy országban beavatkozzon egy úgynevezett általa meghirdetett pandémia helyzet esetében.
Dr. David Bell, a WHO korábbi tudományos és orvosi tisztviselője, a népegészségügyből doktorált klinikai és közegészségügyi orvos szerint ez a szerződés felhatalmazná a WHO-t arra, hogy az egyes államok jelentős pénzügyi hozzájárulását, a tudományos viták cenzúrázását, zárlatokat, utazási korlátozásokat, kényszerű orvosi vizsgálatokat és kötelező védőoltásokat rendeljen el egy általa meghirdetett közegészségügyi vészhelyzet során. A főigazgató képes lenne egészségügyi vészhelyzetet hirdetni, legyen az valós vagy potenciális, bármilyen egészségügyi vonatkozású kérdésben, amelyet a magán és vállalati finanszírozói által befolyásolva fenyegetésnek tart. A WHO képes lenne jogilag kötelező érvényű utasításokat kiadni a tagállamoknak és polgáraiknak. A WHO politikája által a világjárvány során okozott katasztrofális károk fényében, amelyek valószínűleg nagyobbak, mint maga a vírus, nem lehet eléggé hangsúlyozni az ilyen hatalommal járó lehetséges gazdasági és egészségügyi károkat. Egy hatalmas pandémiás iparág várja, hogy megnyomják ezeket a gombokat, és nincs kétségem afelől, hogy a politikai döntéshozóknak el kell utasítaniuk a WHO pandémiára vonatkozó javaslatait. Számos országban már is ellenállás bontakozott ki a pandémia szerződéssel szemben. Ausztriában például népszavazási kezdeményezés indult a WHO szerződés megakadályozása érdekében. Hollandiában pedig a Mi Hazánk testvérpártja, a Fórum a Demokráciáért nevű globalizmus ellenes párt egyik képviselője állt egy parlamenti kezdeményezés élére, amely a WHO szerződésének megakadályozására irányult. Pepijn van Hovenlingen képviselő parlamenti kérelme, amelyet több nemzeti párt, köztük a Fórum a Demokráciáért, a Holland Szabadságpárt, a Farmer polgári mozgalom, a JA21, a Reformált politikai párt és a Belang Hollandia összesen 30 törvényhozója támogatott, sikeresen megakadályozta, hogy a kabinet jóváhagyja az új pandémiás szerződést. Van Hovenlingen ezután felszólította a többi globalizáció ellenes pártot Európa szerte, hogy kövessék a Fórum a Demokráciáért példáját, és dolgozzanak a szerződés megakadályozásán. Hozzátette, hogy ha ezt nem teszik meg, akkor az valószínűleg automatikusan hatályba lép jövő tavasszal. Nos, mi pedig itthon a Mi Hazánk mozgalom dolgozunk azon, hogy megakadályozzuk ezt a WHO szerződést, hogy megakadályozzuk azt, hogy a WHO főigazgatója, a zűrös etióp politikus Tedros Adhanom Ghebreyesus átvehesse az irányítást. Van éppen elég bajunk a magyar egészségüggyel, ne rontsunk a helyzeten. Az emberi szabadság és a nemzeti szuverenitás ellen indít újabb támadást a WHO a pandémia szerződés létrehozásával. A Mi Hazánk mozgalom a leghatározottabban elvárja a magyar kormánytól ennek a megakadályozását, illetve azt, hogy ezt kötelező érvénnyel Magyarországra is kiterjesszék. A WHO már 2021-ben bejelentette ugyanis, hogy egy járványszerződést szeretnének elfogadtatni, és ennek a szövegezése már meg is kezdődött. Ebből világosan kiderül, és feketén-fehéren szerepel benne, hogy lesznek jogilag kötelező elemei a nemzetállamokra nézve. Nem is akár milyenek. Például ezt a szerződést kellene alkalmazni minden később felmerülő járvány esetén, sőt, ennek végrehajtását felügyelni fogja a WHO kifejezetten erre a célra létrehozott testülete. De még itt sem állnak meg, egyenesen jelentést kell adnia a magyar kormánynak a WHO felé azokról az emberekről, akik a WHO által javasolt megoldásokat kétségbe vonják, és itt kifejezetten nevesítik a vakcinákat is, tehát az államnak kvázi jelentenie kellene a WHO felé, hogy kik azok az állampolgárok, akik nem fogadják el az ő megoldási javaslataikat. A kérdésem az államtitkár úr, hogy hajlandók-e végre megvédeni a magyar embereket a globális nagytőke lobbyjával szemben. Várom érdemi válaszát. Mint minden megállapodást, legyen az akár egészségügyi, vagy bármilyen más területre vonatkozó megállapodást, gondosan mérlegelünk, és a magyar érdek alapján fogunk dönteni. Köszönöm szépen, hogy meghallgattak. A Mi Hazánk mozgalom a leghatározottabban elvárja a magyar kormányt
kormánytól, hogy akadályozza meg a WHO által előkészített pandémia szerződés elfogadását, illetve azt, hogy ezt Magyarország saját magára nézve is kötelezőként ismerje el. Ezt a Mi Hazánk az emberi szabadság és a nemzeti szuverenitás elleni támadásként értékeli, és ennek megakadályozása a minimum, amit a kormány megtehet. A végleges szöveget már 2024-ben el szeretné fogadni ez a nemzetközi szervezet, ami ellen a Mi Hazánk leghatározottabban tiltakozik, és elvárjuk a kormánytól, hogy a globális nagytőke lobbiával szemben a magyar emberek szabadsága mellett álljon ki.